Srácok, én felszálltam egy harci járműre. Gyere, megvárunk, gyere, gyere, szaladj, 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 Dynamo, gyere. Friedrich von Paulus. Gyere, Dynamo, ez az, go. Shit. Friedrich wow. Megelőzött minket. Paulus, ott megy Paulus bácsi. Paulus nagybácsi, hol mész? Milyen jó volt már csávó, hogy megvárt téged is, hallod? Ah, jó, csak hátul. Csak szépen ülsz hátul, majd. Jaj, de szép vagy, Dynamo. Vigyázz, lenne és buszka, fogózkodj, kapaszkodj, kapaszkodj. Ah, nem, ez zsebre dugott kézzel ülök. Na, oké, oké, érkezünk megfele, készülj az ebetűre. Lassít. Ebetű, kiszálló. Szép munka, B2. Amint látom, itt most foglaltuk be, ugye? És akkor mindenki megy is. Igen. Nagyszerű. De... Próbálok veletek tartani, várjatok már meg, hát srácok, hát jövök, megyünk vissza a jármű? Nem vagyok, ugrásból teleportáltam be. Switch the gunner seat, oké, okay, ennyi a fegyver, mehetünk. Gyerünk, come on man, go. Come on man, rossz rágányba szártam, ez a csávó nem tud vezetni. Ez miért nem megy? Elássulok! Kiszállt! Vigyázzatok, repülő! Ó, mama! Mozogjál ma! Ez nem megy innen el ez a jármű. Jó, hát akkor én kiszálltam belőle, mert ez a jármű, ez nem bír kiszállni innen. Hova megyünk, hol vagytok? Friedrich von Paulus kereslek, ott vagy. Megütögettem, talán működ. Kicsit le kell pihennem, mert annyit futottam, elfáradtam teljesen. Nagyon csönd, srácok, nagyon. De, kézd majd egy kicsit. Hova? Dynamo, gyere. Mi a kezed, lécsapó? Mint egy lapáttal akarsz nagyon verni? Na gyere, de szarházi, gyere, gyere, fussál. Menjünk befoglalni a D2-t, gyere. Már foglaljuk is, gyere. Vigyázz, akkor már vannak itt. Ott menjünk. A repülő, már jön. Az engem nem érdekel, menjünk be a D2-es barakba, kell a pont. Szaladjunk, Friedrich von Paulus ott van már. Az nekem ó, kettő, mert nem azért. Ott egy enemy. Ott szalad. Mivel kell lefasolni? Le fog lőni. Ja, de itt van a sésor a vedéknek, ha jól sejtem, ugye? Arnold, mivel kell lefasolni? Csábót lelőttem. Én tudom, vagy azért. Friedrich, jövök, Paulus, jövök, segítek. Fönt van az emeleten, fönt hát. Igen, az emeleten van. Van egy csábó? Volt. Kiszedted? Kiszedték. Ah, kilőtt valahonnan. Ott van a barakokban. Azt idehányta. Idehányta a bombáját a csábó. 14 méterre ott van egy gyógyító állomás. Mondd, elfoglaljátok, megyek oda. Te vagy? Nem. Ez valaki más. Szép. Szép? Na, ezt hozzuk ezt a partit, fiúk. Ó, ez nagyon szar, a tetőre érett. Itt van egy jármű, azt hiszem le kéne most menni. Ó, tele van a ház emberekkel, srácok. Gránátod be nekik. Nekem nincs gránátom. Várom. Yes, Dark, ott van az alsó emeleten egy csávó, az ajtók kempet. Várom, hogy ide nézzen, ide följöjjön rám. Jövök, dobok hozzá egy gránátot. Szereztem egy mesterlövész puskát, srácok. Az jó, az a szépen tudsz összetegetni. Zsákmányoltad? Zsákmányoltam, csak most mit csináljak, hogy... Közel harcba ezzel a nagy puskán. Bent a barabba az ajtóba kempe. Megsebeztem a repülőt. Ez a jó sejtem, semmit nem értem el. Jézusból az ajtóba működtek kint a barakba? Bent hátrafelé a barakba. Hátrajárnyosok vannak a házban még mindig.
Ó, itt a fűzéló, ide dobjam fel a gézgránátját. Ott van fent a tetőn, ha jól látom. Jó, valaki jön ide már segíteni, úgy látom. Na, fent a dombon is vannak. Fent a dombon is vannak, ciki. Honnan lőjek? Nekem lőni szeretnék. A tetőn is van. A tetőn is van. Gránátot dobott valaki. Na? Hopp, közben kijöttem, úgyhogy nem akartam kijönni. Oh shit! Fuck shit! Valakit itt nagyon szednek. Leszedtek! Ketten vannak benne a srácok. De géppityúva volt az egyik, nagyon komoly. Deploy. A tetőn is van egy. Assault team, ebbe jelölek. Jó, oké. Menjünk tovább, foglaljunk azért, ne hagyjuk föl, nem abból a fából faragtak minket. Pedig megvolt az a sniper fegyverem, sniper rifle-em, csak közelharcban igazából őszintén semmit nem érsz vele. Ugyebár? Ez egy gyógyító láda, ez arra van, hogy? Ott van az O2-n egy orlövész. Most odaadtuk be az O2-t. Vagyis, hogy ők? Igen. Az O2-höz. Nem kéne? Én is oda próbálnék, csak még három embernek meg kell halni ahhoz. Sokan vagyunk a teamben, lehet, hogy lehetnék egy másikba. Ezt még nem teljesen értem, hogy ezek miért jók, de tudja megvan az oka. Figyelj, azért jó, mert hogyha 6-nál többen vannak egy teamben, akkor meg kell várni, míg valaki abban a teamben meghal, hogy újra tudja életni. Tehát az valami akár rövetes. Akárhányszor rányomok, mondom, mindig szépen. Eddől fel. A halai szeret a csávó, benézett a szemközti ajtón. Öcsém, ez a fegyver, ez ugyanaz a csávó volt, aki az előbb is leszedett. Hát ezzel a fegyverrel, ez konkrétan egy másodperc alatt kilőtt ötöt. Amíg én meghúznám a ravaszt, nekem ma annyi volt. Ugye az a baj, nagyon lassú fegyver ez az alapfegyver. Hát igen, most nem tudsz mit csinálni, mint egyszerűen játszunk, és majd kifejlesztődik szépen. Yeah. Addig a kedves nézők is azt fogják látni, hogy mi itt szépen szenvedünk, és minket ledarálnak, mert jön a izé. Jön a végzet. Hát ez van, majd egyszer leszek én is végzet. Azt akkor majd nem fognak a mag... Így ez az lehet ernyöst. Az a miénk. Ami leköti őket, az nekünk jó. Melyek az O2 fele, fiúk? Oda tartottok ti is? Ha? Ott volt a gépfegyveres csóka az imént. Ó, megyek ásóval lejöttem együtt, és elméletedet megyek sejtem. Jó, én izélok, én próbálom föltölteni most a futás teljesítményemet, és utána átfutok, mert egyelőre nem merek. Hárman vannak az emeleten. Az O2-be? Aha. Megpróbáltam egy gránátot bebaszni, de rosszul céloztam, azt nem úgy találtam őket. Menj már, kifutott előlem, hogy ráítettem máshova, kifutott. Szállok be fel a kocsikot. És hol vannak ott az emeleten? Én nem látom őket egyelőre. El van a bújva a fal sarkába. Mi legyen be, ha toljunk egyszerre? Figyelj, felbaszok egy gránátot az ablakon keresztül. Kidalom az ablakot. Friedrich von Paulus. Láttam, hogy ott mész, de engem nem vártál meg. Ó, baszki. Ó, itt vannak a kocsinál. Basszus. Mi van? Kaptak? Hát ott van egy adag értőernyő, és mit vártál? Pilóta értőernyő. Meg már itt a kezdőponton is itt vannak. Hátul jeep. Dinamo, itt a barak mögött, hátul jeep.
Fel fogják törni, úgyhogy az autót az idejét fognak jönni. Szerintem inkább sétálva kéne oda menni, ezt valahogy kilövöldözik őket egyesével. Jaja. Töröm felfelé. Ó, kettőn itt vagyok oldalt, fiúk, jöttek? Á. Itt kempeli a izét, a spawn pontunkat. Mi meg kezdem, töröm felfelé a gaz. Próbáltam elkapni az életet, de hát nem tudtam. Majdnem le tudtam szedni a csávot, fölment a tetőre. Sebeztem, de nem tudtam megölni. Aha, nem is spotted, itt van lent. Ott jön egy. Az megvolt, headshot. Megvan. Meg kéne, bemegyek az O2-re. Visszafoglaltam a pont, visszavettem, megöltem a csávot. Megyek be az O2-re, jött, tudtok jönni? Nem mi? Megyek egy gazzal, már semmi élet szintje kicsi kocsinak. Jövök én is. Nem tudtam, ezt nem tudtam meg. Tényleg hárman vannak benne az O2-ben, hárman. Bementem én nagy pofával, csak ennek nem volt semmi értelme. Pedig az O2-t vissza kéne szedni, mert az annyira központi hely, azt muszáj lenne visszafoglalni. Onnantól jól lehet taktikázni többire. Na akkor mi legyen? Megyünk már hárman. B2 meg lett. Jó, igen, szuper, nagyon jó, örülök neki. Jó van, leaknesítettek az utat. Kás, nekem kilőnek, itt vannak, itt vannak középen, fiú, foglalják vissza a pontunkat, csak szólok. Tudom. Már azt is foglalják. Mi itt vagyok az O2-nél egyik bunkerbe. Azt igen, próbáltam igen. Meg elkapni. Na, most igazából ott az a helyzet, hogy ugye, igen, várnom kellett, amíg meghal valaki, most nem tudtam. Na mindegy, hát sajnos ott vannak már azon a pontunkon is. Friedrich von Paulus mögé éledek. Vagy nem látunk senki. Ez van, nem lehet mindig mindent megnyerni. Az előző csatát nagyon jól megnyertük. Az szép volt, azt tökébe befoglaltuk. Van egy jó hírem, azt nem vettem föl. Most cserébe egy vesztes csatát lehet, hogy fölveszek, de hát ez egy ilyen dolog. Nem lehet mindig nyerni. Na, vagyunk az O2? Mi ez, D2? Melyikre tartotok? Segítsetek, help. Melyikre tartunk? Majdnem megöltem. Úgy igaz az mint mi. Ó, D2-t már elbuktuk. Miért buktuk el? Kemper a salokban, nem tudtam visszaszerezni. Várj meg! Mit akarsz picit? Lelőttek a... Na itt vannak nagyon. Csávó vezette az autót, fönn voltam a géptyúnál, legalább az annyi lett volna majd benne, hogy... Hogy lassítsa, hogy tudja lőni. Nem az, hogy áthajtott volna rajta, az is jó. Lehiteltem őket, csak tovább ment. Igen, lassítani is jó lett volna, meg átmenni rajtuk, mert most... Mi van, hogyha két autó ütközik? Hülye kérdés, de életszerű. Akkor mi van? Nem is látom egy honnan. Ja, honnan szarról. Nem tudja már meg ezeket. Basszus, ugyanúgy bent kempel a izé mögött. Az O1-et elfoglalták többől a srácot. Tudom, arról nem tudunk életni valamit. Mert nem abban az asszaut, mert teamben vagyunk. Hé, Kás, nekem jött valaki! Nekem jött a sajátom, öcsém. Nekem jött a sajátom, hallod? Sajnos meg te figyelj, az a srác az ugyanott van a barakban, egy ajtóra figyel, mert többször mentük onnan. Ha oda megyek, akkor hátulra bemegyünk a szoldalba. Nem mosított le, pedig kilőttem volna ezt a hülyét. Jó, meghalt a csávó, de én is meghaltam. Mindig ott van egy toronyban, innen láttam. Fiúk, nem állunk annyira rosszul szerintem, tehát ezt még lehetne hozni ezt a meccset. Vigyázz itt az ajtóba oldat. Hol vagytok? Melyiken? Segítség. Basszus. Nem ott van. Lőnek a dombról is. Nem, doboznál volt a csávó. Azt mondtam, azt akartam elkapni, csak lőnek a hegyről is. Föl kell menni a hegyre valakinek. Persze, melyik hegyről? Innét a barak felőli hegyről, fönt vannak a mesterlövészek, az még egyszer se lett leszedve.
Egyszerűen nem vesznek róla tudomást. Jó, az a baj, nem tudom pontosan. Ujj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 
ráhajtottam a fekvőnára, hogy mi ez, a telepített aknára, úgy ráhajtottam, hogy annak a rendje. Hát ezt én nuboltam el. Friedrich von Paulus, ott fönn, ahol járkálsz? Aha, itt vannak fönt. Jó, megyünk, már megyünk arra. Többen is, Dinamo is megy, meg még egy srác, meg én is jövök. Úgyhogy alakul. Innét lőttek le minket. Jövünk, figyelj, Kilka mutatta. Az a szar, hogy ez az ásó, ez amúgy nagy sík rajta. De most mit, nem is értem, hogy miért az ásó van a kezedben, miért nem egy fegyver? De az, az ásóval együtt és egy ember. Amikor repül fel, de jó, te így el Chuck Norris hozod bele. Tehát így aha, pak, és vissza. Akkor vissza. Vissza Chuck Norris hozod hozzá. Pak, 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 pak. Öcsém, te vagy a király. Hát így kell lesz, tehát nem szarra gurítasz. Érted? Ennyi értem én. Mindent értem. Szóval egy Union. A hangárunkat cseszegetik a Union srácok. Hoppa, szemlőd fel. Leszedett. Egyszerűen tudta, hogy jövök. Hol? Ott van, merre mész Dinamo. Ott van, merre mész Dinamo. Ott lesz előtted. Honnan egy mesterre visz. Kerülök még nagyobbat. Az annak akkor már van tapasztalata a mesterre visznak. Hát én is szerettem az előbb egy mesterlövész fegyvert, most ennyirevel én is lehetnék mesterlövész. De ő nem ingyen most szerezte. Neki ez az osztálya, meg ezt húzta ki. 44 ezeret ráköltött játékpénzt, azt ennyi. Sok. Tehát hát az oldjából 44 ezeret megvette a klaszt. Jó, de hol fekszik ez a szemét? Itt jövök én is. Itt lefutott a dombon valahol. Ja, hogy lefutott már? Na hát szépen vagyunk. Na várja, de lehet, hogy itt van valahol, vigyázzatok. Ugye, D2 fele mentek? Igen. Jó, oké. Örülök, egy hangár milyen kéle. Itt van. Itt spot. Friedrich von Paulus, látlak, megyek, szaladok. Megvan. Szaladok. Megöltem. Szép, itt vagyok nálad. Hol a fegyvere? Friedrich, itt vagyok, látsz? Hello. Aha. Jó, menjünk a D2-es meg. Hovált meg. Lefekszek én is, nézem a D2-es műzőt hangárt. De homályos ennek a fegyvernek a tárcsa, basszus. Milyen fegyver a D2-es? Ott egy enemy spotted, ott van, lőd. De soha ne tökölj annyit. Bent van az épületbe. De... Kifutok, ez ugye, ha D2-be, az a baj, hiába futok le a D2-hez, vagy a D2-be, nem tudsz innen fedezni, mert nem tudsz belőni. Dinamo, mész a D2-be? Hey, a jármű! Hol, itt egy jármű! Mögöttünk, fordulj meg, állj föl, mögöttünk! Azt a mindenit! Basszus, ugyanaz jött vissza. One shoot, one kill. Pfú, baszki. Följött, értünk. Ugyanaz jött vissza, basszus. Jó, semmi gond, menjünk fel, érte megint. Ennek hát mindenből tanul az ember, hát most nem lehetek profi játékos, ha egyszer... Van shot, van kill. Most játszok vele a harmadszor. Te, a D2-t ezt ők foglalják? Megöltem egy csávót. Igen. Menni kéne be abba a D1 hangárba, hogy mi az. Friedrich von Paulus, menj egy csap, szépen, haladjál. Fönt van az emeleten. Jó, hát majd amit tudok futni mindjárt, akkor megyek is. Hátunk meg jön lőnek, baszki. Igen, ott a bokorba. Ah! Van shot, van kill. Megint? Persze, két shot. Ó, hátam mögül lőttek. Ezt nem hiszem el, hogy mikor beérek a házba, akkor szednek is semmi gond, megkeresem ezt. Miért a hegyen élöttem fel? Megkeresem ezt. Mert foglalják a pontot. Na itt van valahol bokorban a csávó. Ugye? Látom. Szuti nem ember ott, persze, hogy nem ember volt, de úgy nézett, mint hogyha feje színe lett. A Germany not jó, a living quarters new. Meghat. Szép munka. Őszintén, én még nem feltétlenül veszem észre azt se, hogyha valahol valami ember bújik. Mert én nem is tudom, miből veszitek észre. Hát ez nem olyan egyszerű, hogy látom. Akkor te is úgy tudod, hogy kilő valahonnan, nem? És akkor visszamész oda. Jó, igen. Hát, jó gondolom? Nagy részben igen. Vagy pedig figyelek a hangokra, stb. Uh-huh. Hát figyelek a mozgásokra.
Nekem viszonylag le van húzva a hang, mert nekem össze kell a mikrofonnal dolgozni a játékhangokat, ugye? Hogy a videóba is az úgy jön vissza. Tehát, ez úgymond most egy negatívum, tehát én is fölhangosítanám szívesen. Majd beállítom a felvétel hangerejét másod is, akkor szerintem jobb lesz a szitu. De egyelőre, aha, itt van valaki fönn. Szerintem. Valami ott röpült, két lábat láttam a levegőbe. Én őszintén, én egy nagy vértócsát láttam, így szétköcsönnek. Ajaj, lőnek! Hogy megint az egerem szórakozik velem? Én lőttem. Hát srácok, megint magát lőtt az egerem megint. Hallottam a lövést, csak azért mondom. Nem, semmi gond. Végezzünk ezzel a partival, és rendelek egy új egeret, mert ez konkrétan már tartogatlan, ez zárt. Az nem te voltál, itt van! Tényleg? Ott van? Kapd el. Ott van a D1-en. Megsorozott két puskával. Nem, én nem azt láttam, nem azt hallottam. Látom, azt fotóltál sokan. Ott volt. Ez is teker vagy. Friedrich von Paulus, itt vagyok fölötted a hegyen. Jó. Megyünk be a D2-be? Össze körben nézünk a hegyen. Azt csinálom. Hallod a jippet? Aha. Mögüllem. Az a miénk? Ez egy motor. Ez egy oldalkocsis motor. BMW. Milyenké volt? Na, látom. Megyünk le, vagy most mi lesz akkor velünk? Körbenézek ezt a hegyen, hogy van-e valami mesterlövész forma. Itt van egy motor, tehát biztos van. Ha még nem lőtték ki. A szovjet járműveket mi ugyanúgy föl tudjuk, magunkhoz tudjuk venni. Persze. Menjünk már a D2-re, Friedrich. Hát ilyen lesz belőlünk semmi, nyernek. Hát ezt már simán nyerik. Attól még lemehetnénk egy kicsit ölni. Megpróbáljuk, persze. Őszinte egyek 123 pontom van, tehát semmi. Neked 220, jó, szuper. Eléggé hátul vagyok a listában most még, azt kell mondani. Azzal mész le? Feltartam a motort. Mehetünk, gyerünk. Ó, enemy izé, spotted, ott vannak. Ott van! Ott futott be, balra, ott van. Jól, előttem, ez megvan. Oké. Okay. Úgy néz ki, ezt meg tudjuk szerezni akár még magunknak. Ugye? Aha. Gyerünk. Foglalják közben az alsó pontunkat. Másik barakban van a foglalási pont. Megyünk át. Jó, csak ezt meg... Jó, ki kellett írtani ezeket a népeket innen azért. Szép volt. Hopp, hopp, mögöttem, csávó, mögöttem egy csávó. Ezt így kell csinálni. Jó, csak ahogy bejöttem az ajtón, mögöttem lőttek. Granát. Dobja, milyen kis. Ezt te vagy? Kapott, sajnos elkaptam magamat a sajátommal. Vigyázz, ketten jönnek, két irányba. Hagyd lehet. Azt mondok. Srácok, az aggasztó, hogy te egy gaza pontunkon. Gaz? Igen. Ja, mondjuk a D2-nél mindig. Willy Jeep, nem? Nem. A Willy Jeep akkor Amerika lenne. Ez Amerika meg is Szovjetunió harca. Rossz hülyeséget mondok? Páncélokkal lölt meg. Ah. Ezt lelőttem. Ó! Oh. Szégyentelen. És ki csinált mindenkit majdnem, mi? Elütött ez az őrült a motorával. Itt a rögösek magnak. Benn vagyok a D2-n, kempelek még mindig, ketten.
Nézzük egyik az egyik ajtót, másikon a másik ajtót, de jót is néztem az előbb, mert bejött ott egy csávó. Inkább maradok itt, csak hogy ne veszítsük még el ezt is. Négyet öltem, 9-szer haltam. Én. Konkrétan. Azzal ne foglalkozz, nem ők kérlet adja a pénzt. Alapzsoldodat megkapod így is, úgyis. Mindegy, milyen a csata. Nem tudom, még mindig itt vagyok, maradok. Egyrészt kell D2-n. Jó, Friedrich von Paulus, jöttek ide, vagy ti már nem jöttek ide? Ha, lőnek. Ugyanúgy a hegyről. Igen. Fönt van a hegyen megint a köcsök. Melyek érte? Vigyázz, ki ne gyertek az épületből. De inkább többen nem menjek ki? Nem menj ki, mert izé fönt van az épületben a mesterrész megint. Hop, leszedett, beszaladt egy csávó és PPD 40-nel leszedett, nem csak engem, a társamat is, aki a földön feküdt. Mondjuk az a csávó is érte, feküdt, ezt nézett egy kulcsukat, bazd meg, egy irányba nézett. Na most így aztán meg tudod védeni magadat, na mindegy. Az a baj, nekem nem volt reakció időm se. Hiába lőttem egyből rá. Nem jött össze. Jó, hát az a baj, a pályát közepe az övék. Ugye nem tudok éledni. Nem tudok éledni oda? Én csak ugyanoda? Hallom, hogy lőköcsök. Na mindegy. Benn vannak a D2-től. D2-n az előbb mi voltunk, ha most jöttek oda, kiszedtek minket, fene egye meg. Picsába, nem jó. Valóban gond van. Mi a baj? Az, hogy ahonnét én támadni akarok, onnét a nap árnyékot vet. És pont abba az irányba veti az árnyékomat. Na, fügyültem a csávónak, és Frankon meg is várt úgy, hogy ezt illik. Úgyhogy... gondolunk, srácok, a D2 fele. Motoron vagyok, gépuska mögött ülök. Nagyon magas az a gránát, mint nem mondjuk. D2-vel mi van? Fönt a dombok elsően srácot az előtt. Itt volt velem szembe a csávó, öcsém, mert nem vettem észre. Jaj, hogy lehetek ekkora noob, öcsém? Hát itt térdelt velem szembe, az ajtóval szembe, az épületen belül ott térdelt. Én meg nem vettem észre, baszki. Hát ilyet, na mindegy, hozok egy járműet. Jó, engem meg ugyanúgy dolog. Elkaptam az orrlövészeteket, pofán lőttem. Elkaptam az orrlövészt, tiszteladom. De úgyis visszajön. Legyünk újra vissza a D2-höz. Azért itt van valaki a főponton. Egy orrlövésszel. Ott van a szalmabála mellett. Elkaptam a másikat is. Azt a kutya mindenit! Ez itt benne nagyon csak... Ó, Isten, milyen fegyvere volt? PPS 43, srácok! Aj, ez ugyanaz a csávó volt megint. Ugyanaz a csávó ölt meg. Ledobatta magát megint egy csávó. A D1-re. Hallod, leszáll a motorról reflexből elő. Na mindegy, sajnos egy pontunk van már csak, és szerintem őszinte leszek hozzátok. Hát ezt mi már nem fogjuk tudni tartani. Ez a meccs, ha biztos nem a milyenki, 100%. Nem baj, megpróbáltuk. Tanulni kell belőle. Aztán kész. Nem már basszus, leütöttem volna. Hány ütés egy jársó egy ember? 2-3, attól függ, hogy hol ütöd meg. Ha fejbe ütöd, akkor egy. Yeah. Az a szervmozzulás. Azt pont fogjuk, mert srácok itt vannak már. Mindjárt bebukjuk. Nem baj, ilyen is kell, nem lehet mindig nyerni. Mondjuk megvédi a Szovjetunió területet. Mondjuk sajnálom, hogy nem egy nyertes meccset veszek most fel, hanem egy vesztes meccset, de hát ez van. Ja, egész szerületet az előbbi az nyertes volt. Ez én nem változtatom mondjuk a játék élményem magán, egész jó kis kellemes, teljesen jó, hát jó kis játék, ez jó működik. Csak, na hát ennyi volt fiúk, én ezt
magam részéről egy 3-asra értékelem ezt a csatát, nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele. Én sem adtam neki többet. Jó, 3-as volt, köszönöm szépen, hogy itt voltunk, hogy itt voltatok. Ezt zárjuk le ezt a csatát, vesztettünk, de semmi gond, reméljük, hogy a következőben nyerünk.